Fonyódi kikötőben Somos Zsolttal beszélgettünk, a kormoránok egyik oszlopos tagjával, aki az imént érkezett be Bolero nevű hajójával. Bemutatta nekünk az egyesületet, illetve beszélt a kormoránok idei versenyszezonjáról, illetve arról, hogy milyen nagy meglepetéssel fognak készülni augusztus 16-án, egy eddig Balatonon még soha nem látott versenyt fognak nekünk itt bemutatni. Továbbá elmondta azt is, hogy az önkormányzat segítségével ifjú, vitorlázni kívánó gyerekeket fognak tanítani a Tungsram vízitelepén, hogy így gondoskodjanak az utánpótlásról. Egy picit mutasd be nekünk az egyesületet. Hello, szevasztok! Hát ez egy régi egyesület, ami helyi fiatalok, akkori fiatalok alakítottak, akkor még ilyen játszótérként üzemelt, egy ilyen garázsklub volt, aztán egy kicsit kinőttük magunkat, most már olyan szinten vagyunk, hogy vannak elég versenyképes hajóink, illetve versenyképes versenyzőink, akik mind a Balatonon, mind pedig a tengeri bajnokságokon egészen jól megállják a helyüket. Ez a Fonyódi kikötő is eléggé megváltozott az utóbbi időkben. Rengeteg szép, illetve profi verseny, illetve túrahajót látunk. A hajókról, hogyha beszélnél nekünk egy picit, ez a te hajód, ez milyen hajó, ezzel versenyzel, illetve a kormorán többi hajója is érdekelne minket. Ez tipikusan versenyhajó, 11 méteres van design, 2 van belőle a kikötőbe, az egyik a Mucsilacikáé, a másikat jó magam vettem. A kormorán színeibe versenyez ez a hajó. A kormoránoknak vannak kimondottan jó túrahajói is, 1-2 versenyhajója még. Úgy gondolom, hogy a nyugati medencében előkelő helyet vívtunk ki magunknak, mint a versenyszervezésben, mint a versenyzéssel, mint pedig a hajók, illetve a versenyzők tudásával, létszámával, és ez még csak fejlődik. Ti igazából nem tőzsgyökeres fonyódiak vagytok, de szinte már úgy éltek itt, hiszen az elmúlt nyarakat is itt töltöttétek. Miért pont Fonyód? Nekem azért Fonyód, mert az van legközelebb Pécshez. De normál esetben viszont azért, mert itt igazán jól megtaláltam a helyemet, és a társaságot jól érzem magam. 11 évig előtte Földváron voltam, ott is jó volt, csak már kicsit unalmas volt. Most egy pár évet itt, aztán majd meglátjuk. A versenyekről szeretnélek kérdezni, milyen versenyek voltak, amin részt vettetek, illetve mire készültök? A kormoránok az Adrián szoktak lenni, éves szinten 2, illetve 3 versenyen veszünk ott részt, nagyhős bajnokságokon, a magyar tengeren pedig rendszeresen minden versenyen ott vagyunk, szinte minden hétvégén, abból, ami kiemelkedő a legközelebbi, ami nagy verseny lesz, ugye a piros szalag és a kék szalag, ezek júliusi versenyek, legnívósabb a kék szalag, aztán augusztusban lesz egy saját versenyünk, amit most először csinálunk a Balatonon mi is, illetve tehát abszolút most debütál a dolog. A 11 méteres van designok összemérik az erejéket egy meccsrész sorozatba, illetve egy próbaversenyen először is, amit a Fonyódi önkormányzat segítségével itt a Fonyódi Szabadstrand előtt fogunk egy 1000 méteres pályán lebonyolítani. Reméljük, hogy sokan fogják nézni, mert egy igen látványos verseny, 2 hajó verseng egymással. És mi az a meccsrész? A meccsrész. Hát a meccsrész az, amikor csak a csapatok cserélődnek a hajón, a hajó ugyanaz, tehát most tételesen ezekkel a hajókkal versenyzünk, ebből 2 darabbal, csavarra, kilóra, súlyra, mindenre ugyanaz, a csapatok cserélődnek rajta, rövid pályán, sűrű forgolódással, és az dönt, hogy melyik csapat, illetve melyik mannschaft az ügyesebb. A bíráskodás az közvetlen bíráskodás, a hajók mellett mennek a döntőbírók, és hogyha valahol hibát észlelnek, akkor a pályán belül azonnal végre kell hajtani a hibát, ami minimum 360 fokos fordulat, de ennek a duplája is lehet. Korábban volt ilyen verseny a Balatonon? Nagy hajókkal csináltak, illetve kis hajókkal próbálkoztak ilyen versenysorozattal, de nem igazán látványos, tehát nem egy jó verseny, mert a partról azért látni kell, és a kis hajóknál ez 500 méter már elég nagy távolság ahhoz, hogy kisebb legyen a látvány. Ezekkel a nagy hajókkal viszont reményeim szerint elég látványos lesz. Versenyen kívül van-e valami olyan lehetőség, hogy aki szeretne megismerkedni a vitorlázással, illetve ki szeretné próbálni itt Fonyódon a kikötőbe, van erre lehetőség? Foglalkozik valaki azzal, hogy esetleg bemutassa ezt a sportot a laikusoknak, illetve az érdeklődőknek? Nekünk az Egyesülettel most indítunk gyerekeknek, akár felnőtteknek is egy olyan iskolát, egy iskolaoktatást, ahol részt vehetnek egy egyhetes kurzuson, ahol
nem is a rejtelmeit, de nagyon alakban a vitorlázásról képet kapnak, és akkor majd eldöntik, hogy tovább is érdekli őket, illetve nem. Ezzel tudunk a helyiek rendelkezésére állni, illetve bárhonnan jönnek, szívesen oktatjuk őket. A táborról bővebben egy kicsit, hogyha az érdeklődőknek mondanál valamit. Kaptunk az önkormányzattól egy területet, a Túlstrand, nem tudom, hogyha valakinek mond valamit, a strandtól egy olyan 150-200 méterre, keleti irányba, egy egész klassz kis épületet, hozzátartozó zöldövezettel, van egy csomó kisméretű, közepes méretű hajónk, és ezeken folynak majd az oktatások, 2+1 oktatósegéddel, bentlakásos, úgy bentlakásos, hogy az alvás ugye nem ott lesz, de az étkezések ugyanott vannak megoldva, és azt hiszem, hogy elég kedvező áron, azt nem tudom, hogy mennyi, csak tudom, hogy igen barát jár. A reményeik szerint minél több turnus lesz, most úgy tudom, hogy 2 turnus tele van, és szándékaink szerint egy 4-5 turnus szeretnénk ebbe az évbe csinálni. Mennyire van utánpótlása ennek a sportnak? Hát az a baj ezzel, hogy akinek ugye a pénztárcája megengedi, hogy vitorlázzon, illetve a vitorlás hajója, értelemszerűen, hogy a család és a gyerekek ugye úgy nevelődnek, hogy természetesen ügyes vitorlások, többé-kevésbé ügyes vitorlások lesznek. Viszont akit vonz ez a sport és nincs meg a kellő háttere hozzá, annak adott ez a lehetőség, hogy kis pénzért ide eljön. Mi viszont a versenyzők is, én is a saját versenyhajózómon is szívesen fogadok olyan mancsaftokat, akinek van kedve vitorlázni, szívesen meg is tanítom őket. Hát ezzel tudjuk segíteni a jövő nemzedéket. Muszáj legyen utánpótlás, mert egyelőre úgy Fonyódon eddig nem igazán volt, tehát vitorlás élet nem volt. Most úgy érzem, hogy a kormorának az utóbbi 2-3 évben úgy megmozdultak, és talán működni fog. Legközelebbi időpont, amikor láthatunk ilyen versenyt itt a Fonyódi kikötőben, az mikor lesz? Ez a meccsrészverseny lesz augusztus 16-án, azt melegen ajánlom mindenkinek, remélem, hogy meleg is lesz és szél is lesz. Látványos versenyre készülünk, nagy parádéval, ezzel fogunk debütálni, aztán a következő évben szeretnénk Fonyódon tartani ezt a versenyt. Azon kívül a kormorán szeptemberi verseny, azt hiszem, hogy a szeptember 6-án van, az is szintén ebből a kikötőből indul. Mi nagyon jó szelet kívánunk nektek egész nyárra. Köszönöm a beszélgetést. Köszönjük, mi pedig jó nyarat. Saying is not protesting, but giving the answers